A veretlen listavezető otthonában jól kezdtek a cápák, az első negyed végén mindössze egy ponttal vezetett a PVSK. A második 10 percben viszont újabb 11 pontot tett hozzá előnyéhez a házigazda. Fordulás után állandósult a 10 pont körüli különbség a két csapat között. A cápák mindent megpróbáltak, de nem tudtak közelebb kerülni ellenfelükhöz, így végül 14 pontos vereséget szenvedett Horváth Ákos együttese. Mondhatom úgy, hogy az építkezésnek abban a szakaszában vagyunk, hogy még talán nem jutottunk oda, hogy ezt így flottul elvárhassa az ember, hogy működjön. Főleg egy ennyire rutinos csapat ellen. Tehát nyilván ők, ha adtunk egy irányt, akkor azt rögtön kihasználták. Volt bent egy kisebb előny, akkor azt rögtön kihasználták. Próbálkoztunk ugye magas szerkezettel, ami a támadásban egészen jól nézett ki, de védekezésben a Horti Bálintnak a termete ugye azért mégiscsak egy ereje teljében lévő volt válogatott kerettagról beszélünk. Ő egy kicsit nehéz feladat volt ott az elején. Hamar beszedtük a faltokat, ott is változtatnunk kellett a szerkezeten. Nem reagáltunk rá rosszul. Második negyedben volt egy kis törés, ami apró fegyelmezetlenségekből, meg nem visszafutásból eredt, de azt mondom, hogy ott még ez is még valamilyen szinten kézben van tartva. Aztán szép lassan kihasználták azokat az előnyüket, amik voltak. A 21 éves Tarján Izsák 27 perc alatt 19 pontot szerzett a mérkőzésen. Azt mondom, hogy támadásban nem volt problémánk, tehát rendesen mentünk, hajtottunk, küzdöttünk. Védekezésben is megvolt a hajtás, küzdés, de egy kis precizitás még hiányzik. Szerintem ezen fogunk tudni dolgozni akár a mostani mérkőzés előtt, illetve az összes többi előtt, mert nem most kell jónak lennünk, hanem majd esetleg a rájátszásra. Nyilván el is kell jutni valahogy addig. A forduló további eredményei a következők. Vasas Akadémia Fót 97-81, Salgó-Tarján Jászberény 67-90, Új-Buda-Mafc Budafok 94-70, Cegléd BKG Prima Akadémia 68-76, Óbudai Kaszások TF Budapest 95-91 és MEAFS Miskolc DEAC 23 90-79. A tabella élén a PVSK áll 4 győzelemmel, megelőzve a szintén 100%-os Vasas Akadémiát. Az 1-3-as mutatóval sereghajtó Nyíregyháza pénteken az azonos mérleggel 12. Óbudai Kaszásokat fogadja, már az új légióssal, az új-zélandi Siolei Vaiganginával a soraiban. A hátvéd soruk három minden hája megkent jó labdakezelő, jó kintről dobó játékos. Azt gondolom, hogy pont belül lehetnek talán jobban sebezhetőek így most a kereteket elsőre áttekintve. Illetve kell tovább haladnunk abban, mint minden meccs előtt elmondok, hogy a saját ritmusunkat kell ráerőltetni az ellenfélre, ami többé-kevésbé egyre hosszabb szakaszokban sikerül. A Hübner Nyíregyháza Blue Sharks Óbudai Kaszások mérkőzés pénteken 17 órakor kezdődik a Continental Arénában. A további párosítás a következő: Budafok Salgó-Tarján, Új-Buda-Mafc Vasas Akadémia, Jászberény Pécsi VSK, Fót Cegléd, TF Budapest MEAFS Miskolc és BKG Prima Akadémia DEAC 23.